Jó estét kívánok, köszöntöm nézőinket! Önök a Dombó Televízió híradóját látják március 19-én. 171 évvel ezelőtt vívták ki elődeink a függetlenséget, koszorúzással, ünnepi műsorral és kiállítással emlékeztek a dombóváriak. Új visszaállító járművet kaptak a dombóvári tűzoltók, pályázati támogatásból fiatalodott a géppark. Közösen tisztították meg a várost a szeméttől, Dombóvár is csatlakozott az országos kezdeményezéshez. A Szigeterdőben Kossuth Lajos szobránál kezdődött az 1848. március 15-i forradalom emlékére rendezett városi ünnepség Dombóváron. A koszorúzást követően a megemlékezők a Tinódi házba vonultak, ahol az I. és Gyula gimnázium diákjai idézték fel a forradalmi eseményeket, Szabó Loránd polgármester pedig ünnepi beszédet mondott. A Majoros galériában kiállítás nyílt az évforduló alkalmából. Kossuth Lajos szobránál gyűltek össze a megemlékezők március 14-én. Az 1848-49-es forradalom és szabadság az évfordulója alkalmából szervezett városi ünnepség a Szigeterdőben kezdődött. A himnusz közös eléneklése után a képviselőtestület, az önkormányzati hivatal különböző intézményei, pártok és civil szervezetek, valamint a rendőrség és a tűzoltóság vezetői helyezték el a kegyelet koszorúit, virágait, a Batthyány kormány pénzügyminiszterét ábrázoló szobor előtt. A rendezvény a Tinódi házban folytatódott. Az I. és Gyula gimnázium diákjai és tanárai idézték fel látványos műsorukkal a 171 évvel ezelőtti eseményeket. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld, a hömpölygő folyó, az erdők és mező. Ez az otthon, kit kell élnünk, voltunk és jövünk, minden hozzáfűz, ám a bennünk teste tölt. Szabó Loránd polgármester arról beszélt, hogy március 15-e örömünnep számunkra, mert visszaadja büszkeségünket, az önmagunkba vetett hitünket. 1848. március 15-e és az azt követő másfél év ugyanis a magyar történelem csodáinak egyike. Olyan csoda, amit a mi őseink hajtottak végre, éppen ezért ott lakik bennünk is, mindannyiunkban, és csak arra vár, hogy rátaláljunk. A városvezető hozzátette, március 15-én arra emlékezünk, hogy elődeink nagyszerű dolgokra voltak képesek, és így felismerjük azt, hogy mi is a saját életünkben képesek vagyunk nagyot alkotni. A márciusi csoda nem csak Petőfiék tette volt, hanem a többieké is. Mindenkié, aki március 15-én Pesten, hogy az elkövetkező másfél évben az egész országban elkötelezte magát a haza mellett. Az ország minden szegletében vannak sírok és emlékművek, melyek a mai napig hirdetik a hazáért küzdők emlékét. A mi településünk is számos 48-as hőssel büszkélkedhet, és bizony büszkék is vagyunk rájuk. Az ünnepi műsor után a Majoros galériában nyílt kiállítás a forradalom és szabadsághoz évfordulója alkalmából 148 nap 1848-ból címmel. A tárlat a Kossuth szoborcsoport történetét, az alkotó Horvai János életét és munkásságát, az első felelős független magyar kormány minisztereinek életútját vázolja fel. Emellett Varga Gábor képzőművész eddig még soha nem látott grafikáit is kiállították. Az alkotások Erdélyhez kötődő 17 katonát ábrázolnak, akiknek többségéről talán még nem is hallottunk, de mindegyikük kész volt életét áldozni a hazáért. A kiállítás meglepetés darabja a Magyarország első alkotmányos kormányának miniszterelnökét, Batthyány Lajost ábrázoló gipszből készült mellszobor. Ismét egy új, 4 éven belül már a harmadik gépjárművét vehette át a dombovári hivatásos tűzoltó parancsnokság.
a visszaállító jármű hivatalos átadását a dombovári tűzoltó laktanya udvarán tartották március 12-én. A Heroes Aquarex S10 visszaállító a BM Heroes ZRT által készült Renault alvázra. A gépjármű oltóanyag szakfelszerelések szállítására és vízzel oltásra is alkalmas. A víztartálya 10 000 literes, és a jármű meghaladja 25 tonna össztömeget, hangzott el a hivatalos átadásom. A gépjármű beszerzése egy Európai Uniós pályázati lehetőségként az erdőtüzek oltására alkalmas gépjárművek és visszaállító gépjárművek rendszerbe állítása című projekt keretében valósult meg. Ez az új visszaállító gépjármű, mint említettem, 10 köbméter vizet szállít a puttonyában, és nem csak arra alkalmas, hogy megtápláljon más tűzoltó gépjármű fecskendőket, hanem alkalmas magának a tűzoltására is, és mint említettem, menet közbeni tűzoltásra is. Az új visszaállító gépjárművet dr. Hegedűs János katolikus plébános és Szűcs Eszter evangélikus lelkész is megáldotta. A Heroes Aquarex S10 jelképes kulcsát pedig dr. Balázs Gábor tűzoltó ezredes megyei igazgatótól Dávid Sándor tűzoltó alezredes vette át hivatalosan. A mostani beszerzéssel a dombovári hivatásos tűzoltó parancsnokságon található járművek átlag életkora 7 év körül lett. A technikai kor fejlődésével elengedhetetlen, hogy ne cserélnénk le a járműveinket, mert hisz a hátam mögött látható magasból mentőszer is egy 23 éves gépjármű magasból mentőszert váltott le, a fecskendőink, ahogy mondtam, egy 20 éves, és a visszaállító egy 86-os évjáratú visszaállítót váltott le, aminek azért már ennyi idő után bajai előjöttek. A visszaállító 1+1 fő tűzoltó szállítására alkalmas, és képes a kor és a helyzet kihívásainak eleget tenni. Reményeik szerint az új járművet minél kevesebb káresethez kell riasztani, ám ha mégis szükség van rá, beavatkozásra készen áll. A dombovári katasztrófavédelmi kirendeltség emellett egy Suzuki Vitarát is kapott ügyintézői feladatainak ellátására. Dombovár is csatlakozott a TESZED önkéntesen a Tiszta Magyarországért elnevezésű országos akcióhoz. Óvodások, iskolások, hivatali dolgozók, közalkalmazottak, civil szervezetek és az idős otthon lakói is megtisztították környezetüket a szeméttől. Nem lehet elég korán kezdeni, ez is lehetne a mottója a TESZED akciónak, hiszen az újdombovári százszor szép óvisok már most fontosnak tartják a környezet védelmét. Óvónőikkel együtt a Szállásréti tó környékét tisztították meg az eldobott hulladéktól. Szedjük a szemetet. És miért fontos az, hogy összeszedjük a szemetet? Hogy óvjuk a környezetünket. Korábban az óvodában is gyűjtöttem szemetet. És miért fontos az, hogy összeszedjük? Hogy a környezetünket megóvjuk. És szabad egyébként szemetelni, eldobni a szemetet? Nem. A TESZED önkéntesen a Tiszta Magyarországért elnevezésű országos akcióhoz Dombovár is csatlakozott. Minden óvoda, iskola, az önkormányzat és közintézményei és a civil szervezetek is részt vettek a kezdeményezésben. Városszerte az utcára vonultak, hogy zsákokkal a kezükben megtisztítsák környezetüket a szeméttől. A Tinódi ház és a Földi István könyvtár dolgozói a Hunyadi tér környékén és a Dombópál utcában gondoskodtak a tisztaságról. Az Egyesített Humán Szolgáltató Intézmény idősei gondozóikkal közösen járták az Arany János teret és környékét. Itt is volt mit összeszedni. Én szeretem a város rendben legyen, és azért akarok, hogy összeszedni csikkeket, meg ami áll van, dobálva, papír, mindenféle. És azért tartom helyesnek, hogy az ember megtanulja, hogy rendben legyen a környezete. A saját környezetünket tartjuk rendben egyszer, nem szennyezzük a környezetünket. Mégiscsak szebb, ha az ember tiszta utcán, tiszta járdán közlekedik, nem eltört papírzsebkendőkkel, egyebekkel. Az önkéntes szemétszedési akció reggel kezdődött, és késő délutánig tartott a városban. A végéhez közeledik az uszoda bővítés első üteme, tájékoztatta híradónkat Szabó Lóránt polgármester. A létesítmény előtti falat, amely korábban kerítésként funkcionált, már lebontották. Egy új bejárót alakítanak ki, és megszépül az uszoda előtti tér is. Újdombóváron is folyamatban van egy önkormányzati beruházás. A százszor szép óvoda előtt az árok betemetésével újabb parkolóhelyeket alakítottak ki, és szeretnék csökkenteni az intézmények környékén, főként a reggeli órákban uralkodó közlekedési káoszt.
Most még javában zajlik a munka az uszoda előtti területen, a tervek szerint azonban április közepére elkészül a beruházás első üteme. Elbontottuk a kerítés, ezzel is sokkal nyíltabbá szeretnénk tenni az uszodát. Azt szeretnénk ezzel is mutatni, hogyha itt a parkolóban állnak az autók, hogy milyen sokan használják. Ugyanakkor a háta mögött látható nagyon különböző térkő burkolatokat szeretnénk egységesíteni. Városunk főépítésze Gyergyák János úr készítette egy kis tervet. Meg fog maradni ez a kis falcsonk, ahol az úszónkat, hírességünket, büszkeségünket, Rózsa Norbertet lehet látni. A létesítmény előtti teret megújítják, ezzel egy vállalkozót bíznak meg, az anyagot azonban az önkormányzat fogja biztosítani, tette hozzá a polgármester. A Rózsa Norbertet ábrázoló falrészlet mellett a téren helyet kap Varga Gábor képzőművész, Szenes Hanna költőnőre és Pataki Ferenc fejszámolóra emlékeztető alkotása is. A régi bejárat megszűnik, a Katona József utcai járda közvetlenül össze lesz kötve a létesítménnyel. Az uszoda bővítés második ütemében a tervek között egy új, 25 méteres hatsávos medence szerepel. Ehhez a Magyar Úszószövetség támogatását szeretnék elnyerni. Újdombóváron is folyamatban van egy önkormányzati beruházás. A százszor szép óvoda előtti árkot betemették, ezzel újabb parkolóhelyeket alakítottak ki azoknak a szülőknek, akik gyereküket hozzák az óvodába. Parkolni azonban csak addig lehet, amíg a csöpségeket bekísérik az intézménybe. A körforgalomnak nevezett csomópontban mindennapos a közlekedési káosz, főleg a reggeli órákban ezen szeretne változtatni a városvezetés. A második ütemként az előttem lévő kereszteződésnél úgymond magaspatkát építünk ki tovább, hiszen az autósok nem nézze azt, hogy itt egy kereszteződés van, számtalan esetben látjuk azt, hogy szabálytalanul tartózkodnak itt, tehát ezzel szeretnénk ezt megakadályozni. Harmadik lépésként pedig mind a négy betorkoló ágnál felfestjük a záróvonalat, mint egy 50 méter hosszúságban, hiszen a sofőrök némelyike valami eszméletlen közlekedési veszélyeztetést tudnak kialakítani azzal, hogy jobbra-balra tolatgatnak benne a kereszteződésbe, próbálnak parkolni. Az óvod előtti járdaszakasz is térköves burkolatot kap. Az új parkolóhelyek mentén vízelvezetést alakítanak ki, és a nyár folyamán egy mart aszfaltos burkolatot kap a rövid idejű parkolásra kijelölt terület. Dombóvár tegnap és ma címmel nyílt fotófestmény kiállítás Vértes Zoltán alkotásaiból a Tinódi házban. A tárlat a város nevezetességeit, szépségeit és jellegzetes épületeit mutatja be. Az elmúlt 10-15 év Dombóváron készített alkotásai gyűjtötte egy csokorba a kiállításra Vértes Zoltán fotós. Nevezetességek, épületek szerepelnek a fotókon, és a természet is megjelenik. A rendezvény megnyitójára Vasas Veronika énektanár, a család barátja is hazalátogatott Németországból, pánsípjával különleges hangokat szólaltatott meg. A kiállított fotók bizonyítják, hogy Dombóvár gyönyörű város. Ezt Vértes Zoltán pályatársa Nagy Csaba mondta megnyitó beszédében. Nagyon jól lát a Zoli, mint fotós, tehát így ilyen szempontból ő nagyon jól képkivágásokat tud hozni. Ő egy kicsit azért úgy szeret, hogy mondjam, picit olyan egyéni módokat is belevinni a fotóiba, tehát ez az úgynevezett utókezelésben próbálja kiemelni azokat, hogy ne csak hétköznapi legyen az épület. A kiállítás a Dombóvár és ma címet kapta. Az alkotó szabad idejében kapta Lencse végre a város jellegzetességeit, amelyeket később összeválogatott és fotófestményekként most első ízben tárta a közönség elé. Az alap az fénykép, tehát fotó, és a múlt hónapokban kerültem közelebb egy fotófestmény, tehát fotópaint programmal. Lényegében ez motivált, hogy ebből lehet csinálni majdnem festményt, de hát ez pofátlanság, hogy az ember festményt nem csinálhat fényképből. Inkább ilyen festményutánzatok ezek. A kiállítás különlegessége, hogy a fotókon keresztül az idegen látogatók is megismerhetik Dombóvárt. Olyan épületekre, helyszínekre irányítja rá a figyelmet, amelyek mellett a városban talán elsétálnánk, hangsúlyozta Nagy Csaba. Itt azért
azzal, hogy egy kicsit meg van dolgozva idézőjelbe a fotó, ezzel jobban ráirányítja a nézőt, nem is a nézőt, a látogatót, hogy körülnézzen és vegye észre azokat a értékeket, ami Dombaváron található, mert van belőlük. A megnyitót a Perfect Dance Tánciskola hallgatóinak produkciója zárta. A kiállítás március 29-ig tekinthető meg. Negyven alkalomból álló zenei tehetségfejlesztő program zajlik a Zöld Liget óvodában. A gyerekek március 15-e alkalmából a Szigeterdőben gyülekeztek, ahol mondókákkal, énekekkel és tánccal emlékeztek meg az 1848-as forradalom és szabadságharc hőseiről. A tehetségfejlesztő foglalkozásokon összesen 60 gyermek vesz részt, és a város önkormányzata által elnyert EFO pályázatból valósítja meg a programokat az intézmény. A Szigeterdőben gyűltek össze a gyerekek a Zöld Liget óvodából március 14-én. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc évfordulója alkalmából a Kossuth szobornál szervezte meg az intézmény a soron következő zenei tehetségfejlesztő foglalkozást. Az ovisok mondókákkal és közös énekléssel emlékeztek meg azokról a katonákról, akik félelmet nem ismerve vonultak harcba a magyar hazáért. Esik, esik karikára, Kossuth Lajos kalapjára, valahány csepp esik rája, annyi áldás szálljon rája. A zenei tehetségfejlesztő foglalkozások október óta zajlanak a Zöld Liget óvodában. A zenei képességek fejlesztésén túl fejlesztjük a gyerekeknek az anyanyelvi, testi, érzelmi és szociális képességeiket. Nagy hangsúlyt fektetünk a néphagyományok ápolására. Kiemelten fontos szerepet tulajdonítunk a magyarság tudat erősítésére, és ez alkalomból jöttünk le ide március 15-e emlékezést is tartani a Szigeterdőbe. Az intézmény összesen 40 zenei tehetségfejlesztő programot szervez ebben a tanévben, amelyet egy a Dombovári önkormányzat által elnyert EFO pályázati forrás tesz lehetővé. A zenei foglalkozások hosszú távon is jótékony hatással bírnak a gyerekekre. Nagyon sokat segít az értelmi képességek fejlesztésében, valamint az anyanyelvi nevelés fejlesztésében, és sokan választják a zenetagozatot ezek a foglalkozások megszeretése után az iskolákban. A program végén az ovisok a magyar zászló színeiben pompázó papírtulipánokat és virágokat szúrtak le a földbe Kossuth Lajos szobra mellé. A Pécsi Művészeti Gimnázium és Szakgimnázium szaxofon szakos növendékei adtak koncertet a Dombovári Alapfokú Művészeti Iskolában. A Szendrői Zsuzsanna tanárnő által felkészített tehetséges fiatalok, többek között Paul Maurice, Robert Schumann, Ida Gotkowski és Claude Pascal francia és német zeneszerzők darabjait játszották el Horváth Attila zongora kíséretével. Thank you.
A Tolna megyei első osztályú férfi labdarúgó bajnokság március 16-ai 22. fordulójában a tabella utolsó helyén álló Kölesdi SL legénységének vendégeként lépett pályára a Dombóvári FC együttese. Szerencsére nem kellett sokáig várni a kezdettől energikusan és ötletesen futballozó vendégek első találatára, akiknek már a 8. percben sikerült Horváth Árpád révén feltörniük a kölesdiek védelmét. A vezetés megszerzése megnyugtatta a vendégeket, akik továbbra is a korábbiakhoz hasonlóan nagy iramban közlekedtek a küzdőtéren. A tartósan mezőny fölénben játszó dombovárják sorra vezették szebbnél szebb akcióikat, ami közül még 2 góllal fejeztek be az első fél időben. A 28. percben Cifra Viktor egy pontrúgás után jól érkezett, és bevette a házigazdák kapuját. A két gárda közötti különbséget a 37. percben Keceli Krisztián egy gyönyörű szabadrúgással 3-0-ra növelte. A nagyszünetig már nem változott az eredmény, így a DFC együttesének magabiztos vezetésével vonultak a riválisok pihenőre az öltözőbe. A térfélcserét követően is az történt, amit a látogatók akartak. Trénerük cserékkel próbálta frissíteni alakulatát, a pályára lépők új szint vittek a játékba. A 67. percben az utóbbi időben rendkívül eredményesen védő Cifra Viktor másodszor is a hálóba talált, így az előny 4-0-ra nőtt. Az utolsó negyed órára bejött az a Mészáros Tibor, aki még összeszerzett sérüléséből hosszú rehabilitációt követően mostanra épült fel. Újabb gólt azonban már a rutinos támadó sem tudott szerezni, ám így is nagyon örült a társaság az idegenbeli győzelemnek. Programajánlóval folytatjuk. Ismét lesz mozgó mozi a Tinódi házban. Március 21-én délután 14 órától a Lego Kaland 2-t vetítik 3D-ben. 16 órától Köbli Norbert dombovári forgatókönyvíró új filmjét tekintheti meg a közönség, Apró mesék címmel, Szabó Kimmel Tamás főszereplésével. A filmre Dombovár kártyával féláron vásárolhatnak belépőjegyet. 18 órától a Bújék című vígjátékot, 20 órától pedig a Marvel kapitányt vetítik az érdeklődőknek. Táncos délután szerveznek Frukt Ferenc szenior örömtánc oktatóval március 22-én a Tinódi házban, délután 14-től 16 óráig. A foglalkozásokon a résztvevők többek között a szalsza, keringő és a rumba koreográfiáit sajátíthatják el. A rendezvény a Nem csak a 20 éveseké a világ elnevezésű dombovári mulatási jatatéron programsorozatának része. A Kata és Hajni akusztik duó ad születésnapi koncertet az Omnia rendezvényteremben március 22-én este 19 órától. A zenekar 5 éves fennállását ünnepli. A PTE opera és operett gála előadását tekinthetik meg az érdeklődők március 26-án este 18 órától a Tinódi házban. Fellépnek többek között Kovács Házi István, Lisztdíjas operaénekes, Körtesi András zongoraművész és magánének szakos növendékeik. A műsoron a közönség népszerű opera és operett dallamokat hallhat, többek között Mozart, Puccini, Erkel Ferenc, Lehár Ferenc és Kálmán Imre legnépszerűbb műveiből. A rendezvényre a belépés ingyenes. További híreinket a Dombó TV és a 7200 Facebook oldalán, valamint a dombomedia.hu weboldalon tekinthetik meg. Most nézzük meg még egyszer röviden híradónk tartalmát. 171 évvel ezelőtt vívták ki elődeink a függetlenséget, koszorúzással, ünnepi műsorral és kiállítással emlékeztek a dombóváriak. Új visszaállító járművet kaptak a dombóvári tűzoltók, pályázati támogatásból fiatalodott a géppark. Közösen tisztították meg a várost a szeméttől, Dombovár is csatlakozott az országos kezdeményezéshez. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, ennyi fért híradónk mai adásába, várjuk Önöket legközelebb is, viszontlátásra!